Szia! Inkább egy picit később, mert most állítjuk a szökőkutat, jó? Visszahívlak mindjárt, jó? Szia! Szia! Jó? Adjál rá még vizet, hagyd lássam mekkora a teljes nyomása! Van-e rajta tartalék? Zorán! Adjál rá teljesen! Hagyd lássam mennyi van még tartalékban! Jó van, oké, leheted. Van ezen még. Jó van, oké. Jó, állítsd vissza úgy, hogy egy 15 centi legyen a lótusz fölött. Így jó. Teljesen jó. Teljesen maradjon, maradjon. Várjál! Jó, leállhat! Egy összevargatjuk a főzőt és meg kell tekerni majd még hosszabb. Leállhat! Várjál, mert veszélybe, srác. Ez egy, mert állítom.